And let me welcome you to our great flagship, to our floating British business embassy. Szeretnénk mindenkit üdvözölni ezen a zászlós hajónkon, ezen a flagshipen, ezen a lebegő brit hajón. And I'd like to thank our hosts, especially here in Esztergom, Mayor Tetenyi, and also the Mayor of Sturovo. Have I pronounced that right? It's lovely to have both of you here. And really, as I said earlier on, it kind of stresses the UK's vision of this part of the world. There are opportunities here for business cooperation across borders as well as within individual countries. Szeretném először is megköszönni Esztergom polgármester asszonyának, illetve a sturovói polgármesternek is, hogy itt lehetünk. Nagyon jól jelzi ez a hely is azt a víziót, azt a jövőképet, amit Nagy-Britanniában megfogalmaztunk, hogy meg kell keresni a lehetőségeket, mind határokon átnyúló, illetve határokon belül is. And the idea of bringing our boat here today, of coming to Esztergom, is to boost those British-Hungarian business links. Ennek a célja, hogy ez a hajó ma itt van, az, hogy kiaknázzuk azokat a lehetőséget, élénkítsük a vállalkozások közötti együttműködést, a brit, illetve a magyar vállalkozások között. And I'm really pleased to be in Esztergom in particular, because as I tell all British businessmen, Hungary is not Budapest. Külön örülök, hogy Esztergomban lehetek, mindig el szoktam mondani a brit üzletembereknek, hogy Magyarország az nem csak Budapest. I don't tell them this, but I'm also pleased to be in one of Hungary's historic capital cities. Ezt nem mindig mondom már el nekik, de most önöknek elmondom, hogy nagyon örülök, hogy egy ilyen történelmi jelentőségű, egy korábbi magyar fővárosban lehetek. And a place that's still one of Hungary's economic drivers and centers. Egy olyan hely, egy olyan város, település, amely továbbra is nagyon fontos motorja, ha úgy tetszik, a magyar gazdaságnak egy központja. Now the task I've set myself is to increase the amount of business that Hungarian, in this case, esztergomi companies do with British companies. Én azt a célt tűztem ki magam elé, hogy szorosabb legyen az együttműködés a magyar cégek, jelen esetben esztergomi cégek és a brit cégek között. But I think that one of the particularly big opportunities, exciting opportunities in this part of Hungary, this part of Central Europe, is around the automotive sector. És azt gondolom, hogy az egyik legjobb gazdasági lehetőség az nem csak ebben a városban, hanem talán egész Közép-Kelet-Európára érvényes ez az autóiparban van, az autógyártás terén. And for that reason, this morning up in the Basilica, we've held a webinar. We've introduced around about 30 British companies to the Central European, to the Hungarian auto industry. Tartottunk a Bazilika mellett egy webináriumot, mintegy 30 brit céget tudtunk megismertetni közép-európai, illetve magyar cégekkel. We've explained about the manufacturing that goes on here. We've explained about the support and the variety of companies which are in this part of Europe and which are operating in the automotive sector. Beszéltünk a gyártásról, hogy milyen támogatást, milyen beszállítókat tudnak adni az itt jelenlévő cégek. And we've got them quite excited. És azt tudom mondani, hogy elég izgatottak lettek. So excited that one company has already contacted one of our presenters to try and learn more within about 2 minutes. Olyannyira, hogy körülbelül 2 perc leforgása alatt az egyik cég már meg is kereste az egyik előadót kapcsolatfelvétel céljából. So my hope is that through our visit today to Esztergom, not just in this sector but in many others, we can really get some excitement in the UK and also here in Esztergom about the opportunities that exist for collaboration. Éppen ezért azt remélem, hogy nem is feltétlenül csak az autógyártás vagy az autóipar területén el tudunk indítani valamit, el tudjuk indítani azt az együttműködést, ami magyar, illetve brit cégek között megvalósulhat. Now in a couple of minutes, I'd like to offer a very brief overview of why I think
British companies should be of interest to Hungarian companies as partners and collaborators. Néhány perc múlva, ha megengedik majd, akkor röviden beszélek arról, hogy miért gondolom azt, hogy a magyar cégek számára a brit cégek érdekesek, izgalmasak, együttműködésre alkalmasak lehetnek. But before I do that, I'd like to pass the microphone to our host, to the person that I personally am very grateful to for helping make all of this happen, and without whom it wouldn't have done. De ezt megelőzően szeretném átadni a szót annak az embernek, akinek nagyon hálás vagyok én személy szerint, mert nélküle nem tudtuk volna megszervezni, tető alá hozni ezt a mai rendezvényünket. The Mayor of Esztergom, Eva Tétényi. És ő pedig nem más, mint Esztergom polgármestere, Tétényi Éva. Köszönöm a kedves szavakat, és én is szeretettel üdvözlök mindenkit. Ami miért örülök, hogy ez a hajó itt kötött ki, részben az, amit nagykövet úr is mondott, hogy Esztergom a régi ősi fővárosa Magyarországnak, és ez is azt mutatja, hogy Budapesten kívül máshol is van élet. Ráadásul itt a Duna partján, mi testvérvárosunkkal, Párkánnyal vagy Sturovóval együtt általában együtt fejlesztjük nem csak a kulturális kapcsolatainkat, hanem a gazdasági életünket is. A meghívottak közé ezért szerettük volna megkérni, és el is fogadták a meghívást, az Isztergránum LGTC-ben dolgozó ipari park a szemben levő oldalon, illetve Nagy Péter, aki ezt az integrált befektetési elképzelést összefogja. Ennek az lenne a lényege, hogy mind a magyar, mind a szlovák parton meglevő erőforrásainkat együtt próbáljuk meg valamilyen módon kiaknázni. Tehát amit nagykövet úr is mondott, hogy ez a határon átnyúló együttműködés a mindennapjainkban itt szinte kézzelfogható. A másik, amivel dicsekednék, bár a vállalkozó nem nagyon hatalmazott fel rá, de hadd legyek büszke, hogy az az autó, amit ott látnak a parton a Great Food felirattal, az nem más, mint egy esztergomi vállalkozó, aki most szeretné Londonban megindítani a vállalkozását, és igazi hazai esztergomi ételeket fog kiszállítani Londonba háztól házig. Tehát ez már az első olyan kézzelfogható eredmény, amit mindenképpen egy konkrét, megvalósult projektként lehet majd bemutatni. A másik, aminek nagyon örülök, hogy Esztergomról sok minden hír van, viszont mi változatlanul mondom, mindig a jövőbe tekintünk és a jövőt építjük. Büszkék vagyunk még az itt levő kerékpárgyárunkra, Neozer újra, akit ugyan nem látok, de remélem majd megérkezik, aki Magyarország első bicikli kölcsönzőjét adta át nemrégiben Esztergomba, az EBIT, és mindazokra, itt a Suzukit emelném még ki, és azokat az autóipari beszállítóinkat, akik az ipari parkban nem csak Esztergom, hanem a magyar gazdaság számára is jelentős szereplők. Őrájuk büszkék vagyunk, és remélem, hogy ez a kis fogadás, illetve nagykövet úr személyes közbenjárása is elősegíti, hogy Magyarország, Esztergom, a szlovák oldalon Párkány, Sturovó együtt egy olyan gazdasági együttműködésnek legyen a központja, ami mind az itt élők, mind pedig a nagyobb környezetre kihatással van. Én a magam részéről is köszönöm, hogy idejött ez a hajó, hogy itt állt meg, és nagykövet úr személyes megjelenését is külön köszönöm. So, ladies and gentlemen, if you'll indulge me with your patience for just 2 or 3 minutes more, I'd like to offer you a vision of why I hope Hungarian companies will start to think a little more and a little more quickly about opportunities for collaborating with Britain. Ha megengedik, akkor tényleg néhány percben hadd szóljak arról, hogy mi az a jövőkép, mi az a vízió, aminek mentén úgy gondolom, hogy a magyar cégek egyre inkább érdeklődhetnek a brit cégek iránt. Because to be honest with you, and this is not a very diplomatic thing to say, maybe I'm a poor diplomat, our trade relationship is quite seriously underdeveloped.
Mert, és most nem leszek túl diplomatikus, azt lehet mondani, hogy a kereskedelmi kapcsolataink, hát hogy úgy fejezzem ki, nagyon sok kiaknázatlan terület van, még nem elég fejlettek. We do quite well. Our bilateral trade combined was at around 4.2 billion pounds. That's 1,500 billion hoof in 2011. Egyébként azért az összkereskedelmi forgalom nem olyan alacsony, 4,2 milliárd fontot tett ki 2011-ben, ez 1500 milliárd forintnak felel meg. There are good amounts of British investment here in Hungary. Again, we estimate around about 700 million pounds worth. A brit befektetések szintén nem elhanyagolható mértékűek, 700 millió fontot meghaladó a brit befektetések értéke Magyarországon. Around about 40,000 people in Hungary are employed by British companies like Tesco, Vodafone, Shell, GlaxoSmithKline. Mintegy 40 000 főt foglalkoztatnak brit cégek, tehát olyanok, mint a Vodafone, a Tesco, a Shell vagy a GlaxoSmithKline. But from my point of view, in my opinion, this is just a start. De az én véleményem szerint ez csak a kezdet. We've done some research, we've had our economists work on this, and we believe there are tens of millions of pounds, tens of billions of hoof of business which are not yet being done by UK and Hungarian companies together. De a kutatásaink, a közgazdászaink elemzései alapján arra jutottunk, hogy több 10 millió fontnyi, vagy több 10 milliárd forintnyi lehetőség rejlik még az együttműködésben, mert nagyon sok a kiaknázatlan terület. And the only real reason for that potential not being realized so far, is a lack of knowledge. És azt gondolom, hogy az, hogy ezzel a lehetőséggel még nem éltek a cégek, ennek egyetlen egy oka van, és ez pedig az ismeret hiány. British companies don't know enough about the opportunities in Hungary. A brit cégek nem kellő mértékben ismerik a magyarországi lehetőségeket. Hungarian companies don't know enough about the offer which British companies have. A magyar cégek pedig nem ismerik kellő mélységben azt a kínálatot, ami a brit cégek oldalán jelenik meg. Now in the UK, I and my colleagues are returning and visiting British companies, going to all around the country to spread the good word about Central Europe and Hungary in particular. Kollégáimmal nagyon sokat utazunk Nagy-Britanniában is, és visszük Magyarország, illetve Közép-Európa jó hírét. And here in the region, we're trying to do something similar through things like this boat. És ebben a régióban is valami hasonlót kívánunk elvégezni, ezt csináljuk ezen a hajón is, ezzel a hajóval. We're talking to the Hungarian business communities and chambers of commerce around the country. Keressük a kapcsolatot, beszélgetünk, kapcsolatban vagyunk az üzleti közösség képviselőivel, a különböző kereskedelmi kamarákkal Magyarországon. Because what we'd like to do is to build up a really good knowledge of the great companies that are here in Hungary and what they're looking for in a business partner. Mert szeretnénk felépíteni azt a tudásbázist, ami megmutatja, hogy mennyire jó cégek vannak itt a brit cégekvel és fordítva. Because I would like the British Embassy in Budapest to become a dating agency. Mert én azt szeretném, hogyha a budapesti brit nagykövetség egyfajta üzleti társkereső ügynökséggé is tudna válni. I'd like us to get to know all of the eligible, attractive Hungarian companies and what they're looking for in a partner. Mert szeretnénk tehát elérni azt, hogyha megismerhetnénk azon magyar cégeket, amelyek üzleti partnert keresnek, és hogy milyen üzleti partnerekre lenne szükségük. And I'd like then to put them in touch with the people we think are the ones that can answer their preferences in the UK. És hát őket szeretnénk összehozni, szeretnénk megadni azokat a partnereket számukra Nagy-Britanniában, akik hasonlóképpen partnereket keresnek. And these are partnerships
that can go international. These are partnerships that can break into international supply chains. Ezek a partnerségek pedig a későbbiekben nemzetközivé is válhatnak, tehát a nemzetközi ellátási láncban meg tudnak jelenni. And the idea is to help Hungarian and British companies succeed together where they couldn't alone. És azt gondolom, hogy a cél az, hogy olyan területeket találjunk, ahol a magyar és a brit cégek együtt tudnak sikeresek lenni, olyan területeken, ahol külön-külön nem lennének azok. And there are several areas I think that I'd like to talk about now where I think that the UK has a really significant advantage to offer Hungarian companies. És azt gondolom, hogy van több olyan terület is, ahol a brit cégek jelentős előnyt tudnak kínálni a magyar cégek felé. And this is the first one, innovation. Ez az első, az innováció. As you might see from the slide, 76 Nobel Prize winners for science and technology have come from the UK. Talán látják, akiknek jó a szeme hátulról, hogy 76 a tudomány területéről érkezett brit Nobel-díjas van. There's a long list of inventions and technology which have changed the world that have started in Britain. Nagyon sok olyan találmány van, amely Nagy-Britanniából indult. Historically, things like waterproof fabric, sewing machines and the fax machine. Például okáért a vízálló anyag, a varrógép, vagy maga a fax. If you still remember faxes. Ha még van valaki, aki emlékszik, hogy mi is volt az a fax. But also nowadays we're talking about things like the World Wide Web. That was put together by a Briton. De ha az internetre gondolunk, a World Wide Web, azt is egy brit volt az, aki lényegében kitalálta. And Britain's at the cutting edge still of research and development. The UK spent some £24 billion on R&D in 2011. És a kutatás-fejlesztés területén is a britek élen járnak. 2011-ben 24 milliárd fontot költöttünk kutatás-fejlesztésre. And that we're looking at moving into things like startups, high-tech startups. Például okáért a csúcs technológiájú induló vállalkozások területén is sokat tud kínálni Nagy-Britannia. As part of the heritage of the Olympic Games, we put together Tech City in London. Az olimpia hagyatéka képpen egy úgynevezett Tech City is összeállt. Which, if you like, is a very large business park for high-tech startup companies. Jó, ez egy üzleti park a csúcs technológiájú induló vállalkozások számára. There are more IT companies in London than there are in any US city. Londonban több informatikai cég van jelen, mint bármely városban az Egyesült Államokban. So please, when you think of technology, think of this image of London. Tehát ha a technológiára gondolnak, akkor gondoljanak erre a londoni képre. The second thing I wanted to stress is our strength in business. A második dolog, amit hangsúlyozni szeretnék, az a vállalkozás területe. It's not about the size of British companies, but about how easy it is to do business in the UK and with British companies. És itt nem a cégek méretére gondolok, hanem arra, hogy mennyire könnyű vállalkozni, akár közös vállalkozást indítani brit cégekkel. Let me just give you a couple of statistics. Néhány statisztikát engedjenek meg. According to the World Bank, the UK has the third least barriers to trade in the world. A Világbank szerint Nagy-Britannia a harmadik olyan ország, ahol a kereskedelemnek, a befektetésnek a legkevesebb akadálya van. It's the easiest place to do business in the EU and the G8. Az EU-n belül, vagy a G8-akon belül itt van a legvállalkozásbarátabb környezet, magyarul itt a legkönnyebb elindítani egy vállalkozást. And it's the home of financial services for Europe. Ugyanakkor az európai pénzügyi szolgáltatásoknak az otthona. Nowhere else is it that easy to find funding and credit. Sehol máshol nem olyan könnyű finanszírozáshoz, hitelhez jutni, mint Londonban. So that combination of technology, innovation, creativity as well, with a good business climate and with people that it's easy to do business with, I think makes British companies
very attractive as partners. Tehát azt gondolom, hogy a brit cégek azért olyan vonzóak, azért lehetnek olyan vonzóak partnerként, mert egyfelől megvan ez a csúcs technológia, innováció, kreativitás, és ez párosul egy nagyon vállalkozásbarát környezettel. So when a Hungarian company has a great idea, úgyhogy egy magyar cégnek, önöknek van egy kiváló üzleti gondolata, a great product, vagy egy nagyszerű terméke, a great business proposition, vagy egyáltalán egy nagyszerű üzleti ajánlata, think of the UK, akkor gondoljanak Nagy-Britanniára, and let us help you make it greater. és engedjék meg, hogy mi abban segítsünk, hogy ez még nagyszerűbb lehessen. Thank you for your attention. Köszönöm szépen a figyelmüket. And if you're interested, if this has whetted your appetite, please contact us and we'd be very happy to help you make your business even more successful. És ha sikerült felkeltenünk az érdeklődésüket, akkor kérem, hogy keressenek meg bennünket. Mi a magunk részéről mindent meg fogunk tenni, hogy sikeres együttműködések jöhessenek létre. Köszönöm szépen, és jó étvágyat!